lájkolt már most ebbe az első másodpercbe? Melyik Yeti volt? Láttam ám azt a lájkot, láttam ám. Nem bújsz el, nem bújsz el. Láttam ám azt a lájkot. Ki engedte meg? Na minden esetre most olyan játékkal fogunk játszani, amit azt nem irigylünk egymástól, úgyis nézni fogunk. Ja, sajnos, mindegy. Play. A grafika az maradhat magason, mert nem egy gyengébb. De... Ja. Let's go! Kilakik oda lent, kit rejt a víz. Hagyjál már békén ezzel a átizébúval. De ne lessé, mert kapsz egy akkora társlit, bereped a tallad. Új, felkelek, fel van szorgok. Szép lassan felvonszolom a hulla testem. Na, halló! Cső, ebben mi van? Na, hát ez meg felszítő vas kell. Nyilván mindenhez kell valami, ami nekem nincs, ugye? Jaj, mi ez? Jaj, jó. Tung. Hé. Ha. Hu. Ha nem lehet kikapcsolni ezt a motion blurt, meg kirohad a szemem. Nem lehet. Nyilván. Jó, hát akkor így ki fog rohadni a szemünk. Nem baj. Nyugi. Te milyen jogon jöttél le? De jól átfolyó azért. De jó segged van, papa. Hoppáré. Jó van, na jó, oké, nem mondtam semmit, jó? De nem már. Hogy? Hagyjál már békén. Jó, na talán beszóltam, de most ezért nem kell engem lekövetni. Jó, na? Elmész? Én megvárom. Kösz, vége. Te most ilyen lassan fogsz eltotyogni? Az eléggé hosszú lesz. Akkor itt állhatok egy évig. Jó, na, végre. Elvászorogsz. Menjél már! Úgy, na, nehéz volt. Jaj. Béna. Granny's house, I don't wanna stay, I just wanna go home. Hey! Haha, béna. Menjél ma! Hát miért ilyen gyors a Granny? Ha azt hittem, hogy neki ilyen rossz a lába. Hát de nem, neki nem ilyen rossz lábúnak kéne lennie? Ha mi sprintel utána? Hát gyorsabb, mint én tesi órán. Hát mi ez? Hogy sportolhat? Hát futóversenyeket nyert. 3-szor gyorsabb, mint Usain Bolt. Hát mi ez? Csaló. Fú, de ronda. Granny's house, I don't wanna stay, I just wanna go home, I just wanna be at Granny's house. Me out, baby, yo. Jaj! Basszus, megijedtem. Én nem számítottam. Jumpscare van, bro. Baby, you're right now, I don't wanna stay here. Olyan híres szám lett. Na most már bicegek, na most már kitörték a lábamat azzal a feszítővassal. Na, aztán még azt szerezzem meg, mi? Bunkó. Jó, mindegy. De mi ez a motion blur?
És a biceg nem is kéne. Várjál. Remélem, hogy ez a bótkit azt megkaphatom. Mondom. Jó, ez nem úgy sikerült, ahogy ezt én elterveztem. Hát, ja, ez fura lett. Jó, ez nem történt meg. Egy kicsit már behorpasztották a koponyámat a baseballütővel. De se baj! Hisz! Jó vagyok. Úgyhogy... Let's go fel! De ez nem ér, ez nem ér. Ez ott várt, és így a fal mellett így ott van a Slendermannek. Ez mi volt? Ez mi volt? Miért kell leütnöd alapjáraton? Mert miért kell ott megvárni? Éppen mentem a hajónak a kulcsáért, erre mit csinálsz? Hát bunkóf helyedet. Hát mi vagy te? Hát háromszor eljöttök a konyhába, az háromszor ütsz le. Na, engedjél majd ide. Granny's house, I don't wanna stay, I just wanna go home. Majd minek mi a címe? Majd minek mi a címe a játéknak? Ha a játéknak mi a címe, akkor Granny 2. Ezt gépre le lehet tölteni ingyenes. Ne, nem akarok játszani bújocskát, köszönöm. Hagyjál békén egyel. Fúj de ronda amúgy. Mik ezek az őszhajszálak, amik... Ilyen nincs mit, de... Ez visszafordul, és úgy nyakom ver, hogy csirkemell lesz a halálték kombó. Ez... Utolsó napnál tartok, ez így nem ér. Ez fixen, ez egy modern nyanya. Ez azzal tölti az idejét, hogy elmegy szörfözni a Balatonhoz. Ott nem lesz szörfözni, de mindegy, most ez tök mindegy. Kedvenc időtöltésem. Na és még ide fosod egy csapdát is. Eddig kedvencem. De miért ilyen hangos egy kursak az eldobása? Ugye most nem jön a Granny. De jó, oké. Ó, köszönöm. De ez... Hol ér már? Ez hol ér, hogy ez kint vár engem? Jó, nem baj, én ezt addig fogom próbálkozni, amíg ezt ki nem viszem. Tehát engem nem érdekel, tehát... Hé! Én is kérek csirkecombot, ne csak ő. Ez mi? Én is kérek csirkecombot, jó? Engem most még kell ijesztetni, én is kérek csirkecombot. Na, ne csak ő kapjon már. A bunkó, jó, és most itt nem lehet kikap... Jó, kicsit lejjebb veszem a minőséget, talán akkor nem lesz ilyen. Köszönöm, ez jó van biztos, de... Na, let's go! Menjünk az ágy alá! Jó van, na, hát most mi történnék, na? Ha letelik a munkaidő, hát mi ez? Miért ilyen lassú ez a játék? Hát töltsé már, no! Megvárom. Maximum beőszünk pár hajszállam, azt addigra már kész leszek. Na, már is jobban fut a játékom. Let's go! Yeah, hello, Granny. Igen, tudom, az előbb megöltetek, de jöttem havárkor. Nem. De már megint. Predátor vagy. Ő így átlát a falon. Aztán leüt. Így meglát a falon keresztül. Azt leüt. Ennek ki az értelme? Jó, oké. Ez fogyatékos, ez ki... Ne nevessé! Te mit csinálsz még itt? Te ott fogsz állni? De nem! Ennek van hátuk szeme. I see you! Ez mi?
I see you! Bro! Jó, na menjél már, úgy. Miért így kitotyorog? Én már megőszültem. Már érzem, hogy nő a őszhajszálam, bro. Józan, totyogjál még. Ez mire leér a Tesco-ba is zárva lesz. Na? Ó, milyen csodás páros. Nekem a portré tetszik a legjobban. Jó, menjél be. De nem. Hogy vettél észre? És hol sprintelsz? Nekem is adjál már sprintet. Hello, vaja. Billie Jean is not my love. Jaj. Ez kicsit így. Úgy. Ez magányította az ajtót. Jó, menjél már ki. Ez az én szobám, jó, tarts tiszteletben. Bye bye. Úgy. Sziós. Ez mire kitogyorog is. Hogy lehet itt totyogni, hogy... És jön le a papa. Láttam a kezét. Nem látsz. I see you. Így. Lefordul. I see you. Miért? Miért úgy van megoldva a játék, hogy a falon átlát? I see you. Jó, most pályán mentél? Örülnék neki. Nem, már megint ott tépózolsz. Kamerád előtt mi? Vloggernek készülsz? Jó, oké. Húzzál már. Hát mit tocsorok? Ez mire? Ez fárasztó játék. Na tényleg nem adtak csirkét. Ez zavaró. Azért adhattak volna. Hát csak 500 forint az alsó utcomba, Tesco-ba. De már megint... Ugye? Ja. Hello. Nem. Nem. Nekem az a kulcsot kéne. Jó, menjél már. Kösz. Hát jó, ameddig te itt totyorogsz, addig én megnézem a szobákat. Seggembe le tudom szúrni. De most... Ez hol ért? Most ez mi volt? Ez mi volt? Az fájdalmas így, bazd. Hát ez így mi? Nézelődöm, azt így... Azt kapom a Schlackenstaxot. Bót ki. Hajókulcs, na. Akkor szinte minden, ami a hajóhoz való, én azt elkezdem ledobálni. A hajóhoz. Hol lehet lemenni a hajóhoz? Itt. Jó, szinte beledobom a Lék, itt van Tunyacsa. Na, Tunyacsa. Tunya. Nem. Majd a harmadik napnál járok, és csak egy darab kulcsot találtam. Fel még nem jutottam sehova, mert úgy döntött a kedves papa, meg itt a grandma is, hogy lent kell izelni, mert ő ott felébred, és akkor itt, azt akkor azon már nyernek mindent. Ez mi? Csaló. Jó, oké. Hoppá! Ragasztó. Ja, akkor még az... Granny's house, I don't wanna stay. Granny's house. Csirkecomb! Hello, Kirsz!
Jaj! Cső. De ez mi? Köszönöm a lájkokat. De ez mi? De most már nem lehet hallgatni is a zenét ebbe a izéba, mert akkor... Hello, Alexei Nási. Nem, ők nem elvették a csirkét, hanem én dobtam oda a csirkét. De akkor sem mentett, de a csirke nem mentett meg. Tehát itt van még a csirke, amit nyersen hagytak. Meg kéne találnom a sütőt, de nincs is sütő. Milyen konyha... De van itt a mikro. De... Granny sound. Ja, én tudom, hogy a papa tud táncolni, ezt én is tudom. Csak az a baj, hogy a papa egy dolgot tud jelenleg ebbe a világba, hogy... Na, egyre többen vagyunk, sziasztok. Hát én nem tudom megtáncoltatni a papát, én nem fogok ott vele csárdást letáncolni, de azon kívül meg a papa itt ebbe a világban annyit tud, hogy azt lecsap. Tehát nem tud sok mindent a papa ebben a... de már megint, tehát meghallotta, hogy a lábúj körmöm hozzácsapódott egy kicsit a padlóhoz, azt már fut felém. Ez mi? Tehát ez mi? De a lábúj körm... De... Hát a lábúj körmön beleped, ez meg már hallja. Ez meg már... Lejön értem pózba, a csípőprotézise kiújul, azt még én leszek érte a hibás, érted? Ez mi? Te is megint beszal egy... Jó. Hello, bubu. Tehát ez... Most mi történik? Most jaj, megöl? Jaj, ne! Na, ez egy sokkoló élmény. Ez egy sokkoló élmény. Ez viszont egy nagyon sokkoló élmény volt. Tudom, fájdalmas volt a vicc. Na, viszont újraindítsuk ugyanezt a játékot, mert én ezt nem fogom feladni. Ezt akkor is ki akarom játszani. Már játszottam ki én csak a Roblox verzióját. És ott sem csak én találtam meg a cuccokat, hanem én csak kisétáltam. Hányszor köszönsz még? Hello, bubu. Ismerlek, vagy miért köszönsz ennyit? Na, let's go! Granny, de már meg... De feldöntötted a karácsonyfát, de... Bro. Granny's house. I don't wanna stay. Ja, nem kell a papás, mamás. Most mit csinál itt megint? Mit? Mit csinálsz? Úgy, hogy menjél ki. Nem, Balázs, általában a Stangan az itt a ládában is szokott lenni a legtöbbször. Csak az meg kéne crowbar. És nem, ha valaki tud segíteni, hogy nagyjából hol lehet a feszítővas, azt azért jól jönne. A feszítővassal, az akkor ki tudnám szedni, ebbe van. Meg kell, ja amúgy tényleg amúgy itt a hátsó kertben, ahogy Balázs mondta. Na persze, te ezt kiszámolt, te hallottad, ahogy beszéltem a nézővel, ugye? Aha. Fel foglak jelenteni, tehát az én tulajdonom, és rátívom a bűnbadalazok a pro... Ez mi? Ja, én tudom, hogy kb. Ott van egy ilyen, a hátsó kertnél van egy ilyen épület, ott egy ilyen kis várszerű, ami kőből van megépítve, és ott szokott lenni. Hát jó, hát...
Ja, amúgy köszönöm a segítséget. Balázs, meg itt vagy, mert... Kérsz moderátort? Amúgy. Ha már is segítettél. De már megint! I see you! Bro, de... Jó, akkor mindjárt adok, ameddig itt az ágy alatt vagyok, várjál. Granyádé 2. Ez nagyon jó. Jó, oké. Köszönöm a követéseket. Jó, akkor Balázs. Vagy mindjárt adok moderátort. Moderátor hozzáadása. Na, elvileg már moderátor vagy nem? Várjál. Még várj egy kicsit. Mert be kéne töltse nekem a gépnél, hogy mit kéne. Aha, megerősi. Na, elvileg Balázs, meg kell követned ahhoz, hogy moderátorra tegyelek itt, azt anélkül nem engedi. Azt így... Jó, elvileg moderátor vagy. Akkor így egy kicsit a chatre, és akkor látom, hogy moderátor vagy-e. Az jó lenne, hogyha az lesz. Hogyha az vagy. Jó, meg vagy, oké. Közben írjatok már valami vicceket a chatre. Fa vicceket, vagy mit. Valamit... Legyen már itt vidámi hangulat legalább itt. Granny's house. I do wanna stay. Oh, door lock! Most bezárhatom ide magam. Ah, bro. Hogy? Baby, you're right now. I don't wanna stay here. Most lejárt a zene. Ezt... Vihetem magammal? Granny's house. I don't wanna stay. Ez mi? Ez durva volt egy kicsit nekem. Hogy hát hogy a drót végén valami fekete van, nem? Vagy hogy mondják? Hogy könnyen elég? Ja, elég könnyen. Hát az. Ezt ki lehet tűzni ezt a hozzá, vagy ne? Figyelj, Balázs, ha itt vagy már csete, akkor tűzd már ki a vicceket, amiket írnak itt. Tűzd már ki azokat a hozzászólásokat. Na már persze, már megint. Ez a 15-en vagyunk, úristen. Durva. Jó, köszönöm Balázs, hogy ilyen aktív vagy moderátorként. Jelenleg még. Aztán később a jövőben változhat. Ugyebár. Már 16-an vagyunk. Azt a kutya pirkantyúját. Szia Levente. Hallóka belóka, fülcimpa. Jó, na. Na, azt viszont kéne nekem. Hát... Azt hiszed, hogy elkapsz. Fututano. Haha. Oly. Na, jó, Bubu még itt vagy a csatam? Na, ha Bubu még itt van, ezért a jó viccért, ez jó vicc volt, akkor te is kapsz egy moderátort. Nem éne. Ahogy is kellnek moderátorok. Úgyhogy, let's go. Mindjárt. Csak be kell töltse. Épességgel. Na. Bubu, elvileg te már moderátor vagy, úgyhogy... Ja.
jöttél el, Granny? De... Na, vagy így kéne lenni ez Tangának. De itt most jelenleg semmi nincs, akkor jó. Ugye? Hát akkor jó, hát... Ugye elment a Granny? De ugye nem jön le ide. Jó. Hello. Hello mindenkinek, hello, pacsi. Mert minden, csak most miért kell látnom a Granny lábúját? Mit nevetsz? Ne nevetsz ilyet. Látom a lábúját. Amúgy túl hangos a játék vagy? Felmégy balra. Jó, megvárom, hogy innen ez itt kitotyorog. Na, úgy. Amúgy ilyen igazokat. De te hogy mész át azon a túlnyal csápos vizem? Te hogy? Hogyha én nem tudok, akkor te hogy? Jó, neki nincsenek lábujjaid már, de... Jó, akkor itt nekem itt várnom kell valószínűleg. Addig írjatok valamit balra csetre, valami vicceseket, mert beszélgessünk már valamiről, mert ez egy unalmas lesz, hogyha ez itt a lábujját fogja ott áztatni. Ja, jó. De nem. Ezt már direkt csinálja. Csúnya csápja. Ha nem tudom, hozd már fele valami témát, ami legalább vicces, és nem a lábujját kéne itt szagolgatnom. Tőle. Where are you? A papa segge már ki van állva. Már kérted a csípője? Ja, elég jó OG ez a játék. Ja. Túlságos is néha. Úgyhogy, ja. Durva, ja. Igaz, hogy nyár vége lesz lassan, de Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. Én nem tudom, miért olyan kevés ideig ettető, mondd már, ameddig itt engem meggyilkolnak ebbe a szekrénybe. Nagy szállom múlik az élete, nem. Fájdalmas vicceket mondasz. Jó, mindegy, én ezt nem fogom feladni. Figyelj! Akkor szavazzatok, akkor 1 a chaten, hogyha csak a Granny, és 2, hogyha csak a papa legyen. Hát akkor a többség a papa. Oké, akkor a papával megyünk. Jó. Jó, akkor papával megyünk. Nem pápa. Nem pápa, papa, jó? Jó, hogy amúgy tényleg hívjuk már pápának a papát itt. Köszönöm a követéseket, hogy ennyien már bekövettek. Papa. Papara papa. Dig. Na. Oho! Ja, igaz amúgy. De úgy! Last Christmas I gave you my heart, but oh Mary guess the... Na, elment már. A csípőprot... Nem, már megint oda megy csövelni a kamera elé. Nem hiszem el. Ez...
Hé! Hé! De ez hogy? Nekem volt egy olyan, hogy becézett ány alá, és meghaltam. Ja, hogy benézett az ágy alá? Ja, hát igen, ő be tud nézni az ágy alá, igen, azt tudom. Mind a kettő be tud nézni. Majd azt hiszem mind a kettő. Ja, sajnálom, nekem is van, amikor csomószor kijavítja a telefonom, amit írok. Hanna, tehát az tök mindegy. Az nekem is nagyon sokszor kijavítja. Túl sokszor. Ó, itt a csirkecom, csak úgy random, amit nem rád tudsz kiugrani. Ezért mérges vagyok rá. Hoppá, wrench. És ez mi? Granny's house. I don't wanna stay. I just wanna go home. Aha, azt megköszönném botont. Az nem lenne rossz egy sokkoló. Azért sokkoló az így nem lenne rossz, így akármikor így elfogadom azt a tippet, hogy tudod, hogy hol van. Most menj balra, de most hova menjek balra, hol menjek jobbra, hol menjek... Megvan a stun gun. Mindenki egy helyezpemet. Most csütnénk. Na, megvan a stun gununk. Megvan. És itt a doorlock is. Ja, ezt azért nem dobom el. Mindenki helyez spamet a chatre, jó? Tehát az úgy jöhet a helye. Vagy W spamet, az is jó nekünk. Ezt azért megnézzük. Amúgy a papa süket vagy vak? Süket, nem? Aha, süket. Jó, oké. Miért ilyen halk ez a nél? Ja, tudom. Jó, igazam úgy, hogy a kis szörnyem ilyen, azt mondjuk, nem tudom. Azt, ja, azt vissza, jó. Azt a kulcsot, azt úgy elrejteném. De most ez komoly, most ezt te direkt így mozdultál, hogy ne lássam azt a kulcsot, mi? Ide. Ezt ide rakjuk. Vagy most kinyissuk. Szerintem most én kinyitom gyorsan ezt a de szedd már magadat innen fel. Söpörd már innen fel magadat. Nem kell lesz. Mi ez a safe key? Ez security key. 13. Ja, tudom, rájöttem. De most rá újra spawnult. Tehát, hogy szerintem jobban járok, hogyha csak Granny's house. Jaj. Közben szerintem hogy a videó vagy a csatornámon az majd olyan copyrightot fog kapni. Várjál. Most akkor most lejöttem ide a kulcsért. Jöttem le. Most így gyorsan. Felemegyek végre. Ne. Nem szeretlek, másért nyíj már ki! Menj innen! Nem, ahogy látod, még Jani még nem vettem meg őket, valahogy ezt így nem tudom, hogy... Szerinted telefonon játszok, hogyha kurzorom van? Amúgy nem. Gépen játszok, de... Úgyhogy ja. Hát jó. Már 1000 like már rég megvan. Hoppá.
Nem, itt nem lehet többen játszani gépen. Meg ez a izé verzió. Hát igen, de ugye ez nem Steam-es. Ezt én már leviszem egyből. Haha, aha. Ohó! Ohó! Na, menj. Vagy. Na. Ohó! Na már 17 néző, és több mint 1000 like. Pow, pow. Ezt hol is kell? Ez mi? Helikopter kulcs. Ezt a Crowbart én miért nem tudom úgy elvenni tőle? De... Jó, helikoptert azt én ide rakom, mert a kulcsot. Ja, tudom. Ma játszottam ki, csak nem így. Még nem is ezt a vezért, hanem a Robloxosat. Ez bot ki. Bot, a bottal, tudom, csak szerintem a helikopter az, amivel könnyen el lehet szökni. Oda bot ki kell. Nem. Szerintem az a könnyen, nem? Köszönöm az újraközlést. Nem, most csak a papával játszunk. Hát pont nem kell most. Nem, de mindjárt. Várjál. Na de várjál, mert addig nem... Hát de várjál, mert addig én nem megölni, ameddig nincs ott a víz. Elvéve. Hát tudom, de kelleni fog még a stangán. Várjál, de nem én indítottam be, akkor a Granny táncolt a pápa táncolt. Ja, tud. Hát nem én indítottam be a zenét, de most én fogom. Szádó. Amúgy ott van a WC, egy szekély, és kihúzol egy könyvet. Jaj, vagy lefagyott egy kicsit az előbb a játékom. Egy kicsit most akadozok valamiért. Na, mire gondolsz? Most mire gondolsz itt? Jaj, a kamera! Azt a laggol valamiért most. Amúgy ott van a WC, és ott van egy szekrény, amit kihúzol. Ja. Az ott. Ez itt. Igen. Odik. Én értem, de ugye ez kell ilyen weapon key. Ja, tudom, de ez itt ugye kell weapon key. Meg ilyen. Várjál! Meg kell találnunk a izét. Most kell megtalálni a... Kiszöktünk! Nem. Aha. Azt hitted mi? Na, hozzá innen. Maradj ott. Maradj ott. Nem, ott fent a helikopter kulcs volt csak. Tudom, hogy mire gondoltál, csak ezért. Jöjj. De nem. Tehát mire ez itt hogyha rólg, addig már 2027 van. Tehát akkor a foga... Tehát már azért nincsen foga, mert mire elmászorgott volna a fogorvos, az már kihullottak. Ohó! Tehát... Jó, menjél már. Jó, oké. Ez itt várni kell majd.
Még kb. Hát azért másfél óra még biztos, hogy van játszanom, de most ma 13-ig kb. De nem, meg... Mennyi nem. Én tudok egy glitchet, és az, még az elsőben és itt is működik. Akkor van már azt a glitchet. Amivel nem... húz le! Na, az kéne. Azért nem lenne rossz egy glitch. Ide. Ha már így mondod. De ez ilyen vén ember, tehát ezt nem lehet elhinni. Na. Halló. Sziós. Sziós. Azt kapod. Úgy, add rá. Jó, oké. Let's go in. Na, akkor... Ne! Félre tézereztem azt a rükét. Bro, hello bubu. De ezt most félre tézereztem. Félre tézereztem azt a... azt a páviánt, vagy mi annak a neve, vagy mi az. Most így nem fogom tudni behívom a szobába, és akkor... Most ezért... Jó, oké, akkor ezt kipróbálom. És meg kell találni. Na, ilyenkor persze nem jön, de amikor én csak úgy sétálok, akkor... Akkor már... Jó, az ágynál? Ja, jó. Granny's house. Oké, csirke combot. Az finom. Granny's house. Ready on right now, I don't wanna stay here. Jó, várj, ezt a papa nem hallja, amikor én zenét hallgatok, nem? Már süket. Olyan süket, mint az ágyú. Jön! Ne! Várj, az nem jó! Az nem jó! Takarodjál innen már! Jó, csak az hallja. Köszönöm, ahogy ezeket a tippet. Granny! Még Granny-nak hívod a Granny-t, azt amúgy. Jó, gyere! Jó, azért nem így értettem, hogy gyere, jó? Tehát ezt én nem mondtam. Figyelj, de csak a kezdő ágynál működik ez a glitch, hogy bármilyen ágynál be lehet bújni. Hello, bubu, haszoksz még? Hello, Rajmika. Ja, hogy csak a kezdőnél, bro. Az úgy eléggé kaksi. Ja, akkor még megpróbáljuk akkor attól még ezeket a glitcheket. Legalább nem zavar végül is, hogyha kipróbáljuk, tehát... Ne is levertem a képet. Egyre jobb, egyre jobb. Granny. Ez fura volt. Hát igen, szerintem én meg fogom próbálni a többinél is, mert azért nem lenne rossz, hogy ez működne. De hogyha ide tudnám valamivel vonzani... Ja, eléggé nagy boom volt. Túlságosan is. Bunkó is, tehát... Testi sértésre úgy be fogom perelni ezt a csávót. De... És így leverem azt a képet is. Gyorsan még. Granny's house. Milyen Leo? Én nem Leo vagyok.
Benzó jó. Ja, ezt nem figyeltem és belementem az arcába. A csetet figyeltem és belementem a... Ja, hát ez kicsit nem. Leo sincs, én Benzó vagyok. És megint vesztettünk. Ugye mondjátok el valami játékot, például ismeritek a That's Not My Neighbor-t. Chat, akkor egyes, hogy Granny, és kettes, hogy másik játék. Másik játék? Hát ilyen That's Not My Neighbor, nézzétek, akkor megmutatom először. Ja, lehet, ezt nem látjátok, ma ahhoz meg kell mutatnom egy másik ablakot, azt pedig jelenleg nem tudok, akkor várjátok kicsit. Megnyitom, aztán akkor megmutatom azt az ablakot. Gyorsan. Jöttek a másik játék nyert szerintem, de... Na, akkor megmutatom, melyik játékra gondolok, várjatok. Nézzétek! Várjál. Mindjárt vált. Hát mindjárt megmutatom, hogyha engedi a TikTok stúdió. Ez jó lenne. Nem biztos, hogy még átadjunk a másik játékra, ne szörnyűködjetek, please. Csak ez egy ötlet volt. Várja. Jó, hát nem biztos, hogy a kettes, azt már nem tudok hozzáadni ablakot, valamiért nem meg... Na végre, várja. Lehet, most engedni fogja. De nincsen ilyen játékom most jelenleg a gépemben, hogy Slenderina, mert mit tudom én. Nincsen most ilyenem. Jó bro, én most nem tudok másikkal játszani. Mert ez így nem jó. Cső! Ezért most nem fog tudni mással játszani. Mert nem tölti be a másik ablakot, úgyhogy akkor maradunk a Granny-nél. Úgyhogy akkor a Granny nyert. Várjál. Csak. De miért nem tudom bezárni ezt a játékot? Close. Úgy, na, tehát akkor folytassuk a Granny-t. Let's go. Akkor először is próbáljuk ki akkor a glitchet akkor utoljára így már. Nem? Vagy mit tudom én. Ja, kb. Utána átnézhetünk másik játékok irányába, mint például Level Devil, az például jó játék. Ez például egy idegesítő játék, de nektek lehet vicces. Let's go. I guess. Akkor ide kéne csalnom valahogy a papát. Jó. Akkor ide csaljuk. Gyere. Gyere. Jó, gyere. Megvárom. Tényleg, működött a glitch. Ez jó volt, oké. Ez kiírta ezt a glitchet? Itt vagy még a chaten, aki ezt írta, ezt a izét? Jó, oké, akkor nekem is adok egy moderátort. Jó?
Akkor adok neked a moderátort. Azért, mert miért ne? Jaj, de akadozik most a stream. Bro. Jó. Jaj, de akadozik a stream. Pedig a játék nem. Perc. Csak akkor. Jó, megerősítve. Ja, semmi, csak adok moderátort a... Na, tehát... Hát ez így marad, örökké szerintem. Hát nézd már, ezt én így be tudom zárni. És ki. És be. Jó, oké. Ezt én köszönöm ezt a izét. Ez benne lesz a videómban, majd nézzétek. A Youtube-on. Kukac, benzo, vodz. Az jó lesz. Nem, azt nem lehet kivenni, amikor izé, csak akkor, amikor sokkoló van nálad, és nem tudom, hol van most a sokkoló. Vagy nem? Igen, amúgy ez egy jó glitch volt. Ez... Nagyon, és így le se tud ütni. Ragadj be, ragadjál be. Na ja. Jó, oké. Szerintem ez így... Ez így cool. Ez így... Ja. Ez eléggé nagy csalás, de... Nem érdekel. Kiviszem akkor így. Nem is kell félnem tőle. Mert amilyen okos vagyok, még ezt sem tudom kivinni így se. De be tudlak hívni, csak akkor nem tudom, hogy hol foglak én téged hallani. Mármint, hogy érted? Vagy miért te nem tudsz kérelmet küldeni, vagy ez hogy van? Hogy kell téged behívni? A live-ba. Meghívás, vagy mi? Némítás, nem? Én nem minőlt én. Élőadáshoz? Csak... Várja. Nem, én nem tudok behívni. Hogy várja? Hát igaz, játszunk együtt. Interaktív játékok. Társasházigazda, nézői kívánságok. Hogy tudlak behívni. Aha, majd mindjárt letöltöm itt az első részt addig, de... először meg kellett tudom, hogy ezt hogy kell... De mit te nem tudsz bekéreckedni a live-ba? Vagy ez így hogy működik? Én ez hülye vagyok. Ezt én a pont nem tudom. Útmutató rajongói klub. Nézői kívánságok. Társasházigazda, nem tudom. Bro. Ezt nem tudom, tehát a társasházigazda egyáltalán. Ja, gondolom azt, hogy támogatok valakit, én nem fogok tényleg támogatni senkit. Akkor én nem tudom. Nem tudom, hogy mennyit foglal a Granny. Tehát, hogy a Granny az kb. Ilyen 2 GB maximum gépen. Tehát, hogy jaj. Most miért van nekem kurzorom a játékba, bro? Ja, hogy ez? Bro. Jó, na. Tehát... most akkor vigyük ki az egyet? Vigyük ki az egyet? Jaj, vigyük ki az egyet? Akkor kivigyük az egyet? Srácok, kivigyük az egyet?
Na álljatok, mert megnézem, hogy le tudom tölteni az egyet. Granny van Dovne PC free, az hogy jó lesz. Na. Én a izén töltöm le. A itch.io-n. Ott le lehet tölteni ingyen, és az eredeti. itch.io. Tehát, hogy éneket se lehet tölteni innen. Jó. Na, elvileg töltődik. Vagy nem. Vagy de, vagy nem. Hogy kell. Na, töltődik, 4 perc van hátra. Addig játszunk tovább ezzel. Ameddig... Addig ránézek itt a papára, hogy... Ez itt még éle. Aha. Az itt csillel. Az itt csillel itt. Oké, de... Jó csillel. Meg kell mondani. Azt nem szabad elhanyagolni, hogy tényleg jó. Ezért... Mert szerintem valaki írt a privátban, bro. Én nem, csak követni kezdtek. Hello. Granny's house, I don't wanna stay. I just wanna go home, I just wanna stay at Granny's house. I hear me out. Baby, alright now, I don't wanna stay here. Közben... Írni. Úgyhogy, ja. Most nem tudom, hogy letöltődött-e már következő epizód. Nem, még mindig nem töltődött le. Akkor még várunk egy kicsit. Ja, jó. Nem tudom, hogy ő is nézi. Ezt hol kell kirakni? Ezt valaki tudja, hogy hol kell kirakni? Na nézem egy csetet, akkor de... Itt valaki tudja, hogy ezt... Hol kell kirakni ezt a... képet. Festményt, vagy mit. Ja, azt nem tudom mondjuk, hogy hány gigabyte, meg hány megabyte a game. Nem is érdekel, csak letöltöm, hogy tudjak milyen játszani, érted? Azért durva. Crazy, ahogy én mondanám. Security key, ami a pápa nyakában van. Azóta sem sikerült megszereznem. Akkor én kijutni, nem most fog. És miért nincs semmi a mikróba? Akkor rakjuk bele a húst. Jó, hát ezt nem így értettem. Húj! Úgy, és most be lehet csukni. Húj! Én ebben nem tudok segíteni, mert én az elsőt vittem ki, úgyhogy a legnehezebb. Majd a legnehezebb módban vitted ki. Ja, jó. Mi volt ez a sengő? Kiutatta? Papa? Nem mindenhol kiutott a papa. Nem, az végig itt van. Nem lehet kivenni belőle a... izét. Valamiért a kulcsot. Az kéne le kell stanganozni. Ja, azért ne túlozz. She come in Mr. Bombastic, telefantastic.
Halló? Talán itt lehet a stangán most is. Tehát itt lehet a aha, itt van a stangán. Jól megjósoltuk. Bám! Tösóki játszik Granit. Én. Én jelenleg játszok jelenleg. Ahogy látod a kijelződön, gondolom, már egyben megítélted, hogy én is játszom. És úgy gondoltad, hogy be lehet szólni valamiért, de oké. De tiltsátok ki ezt a Zsoltit. Nem kell nekünk ide parasztság. Nem lehet lesokkolni a papát, bro. Bra. Ezt látjátok? Mi nem lehet lesokkolni? Ez izé... Ez durva, durva. Hát jó, azt látom, de akkor nem lehet kivenni belőle a kulcsot. Hát jó, hát akkor... Durva. Hát akkor... Inkább akkor megyek és lesokkolom azt a állatot, vagy akármi is az. Halló! Mindenki, halló! Már 2000 laknál állunk, az már nagyon jó, nagyon jó. Rájöttem, hogy nem is itt van amit én keresek. Úgyhogy szomorú hír. Szomorú szamuráj. Tesó, én nem köcsökségben nóták, tes. Jó, akkor én tiltalak ki, és nem ne aggódja. Akkor majd én teszek róla. Fiók, némítási teljes élőadás, tökéletes. Na. Tehát lesokkoljuk azt a idézőjeles állatot, vagy pókot, vagy akármilyen teremtmény is az. Cső. Hogy van? Hogy lehet őt elhívni így? Folyamatosan lejtem, az segít rá? Úgy, gyere! Slenderina megjelent. Nem, ez egyik se, ez egy glitch. Én beragasztottam a papát oda alulra, nézzétek, várja. Nézd, null, King, figyeld. Ide be van nézelve, be van glitchelve. Ez nincsen hackelve. Tehát, hogy ezt én nem meghackeltem. De ahogy látod, nem tudom kivenni belőle a kulcsot, tehát nem lehet hack. Ha jó, muszáj volt letézereznám ma, bro. Ja, tudom, hogy meg lehet Granny egyben, azt akkor tudom, már minden Granny részben meg lehetett, ahol volt ágy. De minek kell nekem tölteni, hogyha nem lesz Granny meg se papa? Akkor nekem minek kéne tölteni először is. Azt mond nekem. Cső. Csak ne káromkodj legközelebb itt a cseten, kérlek. Ja, azt figyelj, megnézem, hogy letöltődött az aha, letöltődött. Akkor most megfogjuk. Akkor most játsszuk az első résszel? Akkor most játsszuk az első résszel? Jó, akkor szerintem játszunk az első résszel.
Granny. Granny. Kibontás. Jó. Mindjárt kibontódik a file, aztán akkor már tudok játszani vele. Yeah. I guess. Jó. Akkor én ezt itt Telefantastic. Let's go, várja. Csak kéne itt nekem ez. Úgy. Program kiválasztása. És akkor majd ezt itt tudom futtatni a Granit, majd következőt. 60% kész. Na még töltődik. Nem, most én nem Robloxozok, ahogy látod. Még nem is látsz Robloxot a kijelzőn. Még csak R betűt sem látsz. Hamarosan... Jó, én viszont bezárom a Granny 2-t. Lassan. Mert lassan már a Granny 1 lesz itt a főnyereményünk. Így hogy... Úgy hívnak, hogy vaníliás tekercs amúgy. Ez egy titkos név nálam, vaníliás tekercs, ez egy nagyon jó név. Jó, bezáródott lassan az én. Vaníliás tekercs, oh yeah. Vaníliás tekercs. Na most elvileg tudnám nem. Pro. Na, játék közvetítése. De nem már! Hát... Oly. De nem! Jó, oké. Ezt bezárom egy kicsit. Jó, oké. Unity Crash Handler Exe. Most nem tudom, mi történik. Ez a Granny 1-nek kéne lennie. Hát, durva. Crazy, crazy, crazy. Valami nem tudom bezárni a másik Granny-met. Ami baj. Jó, ezt bezárom. Most itt mit látok a kijelző, mert én semmit. Hát nem olyat látok a kijelzőn, amit én látok. Ugyebár. Túl egyszerű. A Granny-t kéne megnyitni. Nyilván idősebb, mint ő. Ugye? Ja, itt telefonon látom, hogy nagyjából, hogy mit láttok. Most nyílik meg a Granny 2. Nem, a Granny 1 nyílik ki leheleg. Úgyhogy arra kell majd átváltsak. Úgy. Ez itt nem jó. Ezt átváltjuk. Egy másodpercbe kerül körülbelül. Na most elvileg halljátok a gémet. Csak most... A kettőszörön mennyit van Granny?
Na, itt vagyunk elvileg a Granny-ben. Hellóztak. Itt vagyunk. Ja, várjál. Durva. Kicsit középre. Úgy. Itt vagyunk a Granny-ben. Úgyhogy ja, let's go! Úgyhogy, na nézzük! Hát, medium, volume. Na oké, akkor continue. Nézzük a Granny 1-et, hogy milyen lesz. Ez így. Kilenc éves a játék. Na nézzük. Miért ilyen sötét? Itt volt ilyen? De ezt nem is tudtam. Mondjuk logikus lett volna. Túlságosan is logikus. Nem, pedig nem tudok logikusan gondolkozni. Halló? Ez a hiba volt szerintem. Jó, hát erre nem számítottam. Tényleg, 3000 like. Thank you very much. Dankeschön, dankeschön. Nein. Na nézzük, hogy mit takar a Granny Came. Hello Granny! Hol vágott engem agyon? Na ott kell lenni a kulcsnak, és kéne nekem... Hé. Menjél is ki. Jó, ez a mapuk. Ja, azt hitted még, hogy én oda megyek. Azt hitted. Da-da-da-da-da-da, kifordult a nyálka, menj innen vagy megölök, sa-na-na-na-na-na, jaj. Bros, durva. Hoppá. Ez jó. Most ide fog lejönni. Nem jó. Lejön, vagy nem? Jó, oda megy, ahol van a csörgés, ezt még nem tudtam.
Hello. Gyere. Beakasztjuk. Gyere be! Jó, beakasztottuk. Be van akasztva. Beakasztottuk. Jó, ezt megoldottuk. Szia! Most már free vagyok. Mit se semmi a mikróba, akkor megmikrozom a könyvet. Húj! Jó, oké. Ott az a kód. Ez kelleni fog. És ez milyen padlocki? Azt kell felvinni az emeletre, és ki kell nyitni Ja, tudom. Most egész végig ezzel nem fog menni. Akkor inkább lenémítom a játékot. Akkor azért már nem jó. Lelökjük, jaj. Ja. Ezt lökjük már le. Lács. Akkor... I believe I can fly. I believe I can die the sky, baby. És akkor most jön az, hogy ez így elkezd kifele majd mászni, ugye? Vagy most jön az a része, nem? Mert nekem olyan emlékeim vannak erről, hogy elkezdik kifele mászni. Na, másszál csak kifele. Másszál csak. Másszál. Úgy. Ő a dekkor. Ja igen, amikor megdöglik. Akkor döglik. Már mozog. Akkor itt körülnézek. Hoppá. Egy upszi. Ezzel rád dobtam, ne haragudj. Tudom most, hogy az évek el. De akkor eldob egy kocsi, akkumulátor. Hello. Nem kéred? Nem is kérik. Hajrá, hosszú katinka, hosszú katinka, hoppá. Ez milyen kulcs, ez milyen? Spider keys, spider. Aha. Spider keys. Mindenféle vagy. Ja, hogy a tévénél van egy ilyen ajtó, oké. Járja, nem itt. Jaj.
volt? Ja, tényleg itt van ez a lift, vagy mi az? Vagy nem? Jaj, most van. Ne gyere közelebb. Menjek vagyok, ahol van egy ablak, de nem menj ki az ablakon, hanem ott vagy fehér. Nagy kocka film. Biztosan hallottam, ezt remélem. Szívba is talán. Menjünk erre. Jó, oké. És ez mi? Ugye crank, nem áll. De jó, oké, ez. Megértem, bro. Ez durva volt. Aj, bro, ez durva volt. Már megint. Na, akkor beakasztjuk megint, jó? Gyere. Hogy most pedig táncoljunk együtt a teneken, hogy gyere már, kezeket fel, indul a Csoki Duna beszáll, fúj, de ronda fogaid vannak, nem irigyellek. Mit fosra ide sem? Pedig megkezdik, bro! Nem mindegy. Ó, a shotgunhoz ezt hozzá lehet rakni. Ez jó. Szerintem én addig nem engedem ki onnan a granit, ameddig én ezt összesen raktam ezt a sotit. Mert az sokat segít, ugye? Soti. Na, a soti sokat segít, aha. Az én gépen nem bírja el a FNAF-ot. A FNAF az túl nagy játék. Oké, hogy a Granny az megy ilyen 100 FPS-sel, de a FNAF az nagy gépigényű. A The Baby Yellow-t tervezem még streambe. Az például még jó játék. Tudod, tudjátok, az a sárga babaszerű tud.
Már kezd unalmas lenni az játék, mert ez így nem jó. Mennyire az ízben azzal, de nagyon szarul van, de bro. Nem is találok itt semmit. Hány gigaram van abban az iskolai gépben? Na ugye. Szerintem abban több van. Négy gigarammal fut a FNAF. Na várja. Megnézek valamit. FNAF gép igény. Ennyi jó Swiss, és tényleg? Hát jó, oké. Majd valamikor később, talán egy későbbi streamembe. De szerintem a ma így már, vagy abból így lassan már vége lesz, mivel már kezdek unatkozni. Vagy átmehetnék egy másik játékra. Az hogy néz ki. Ez fura. Leveszem egy kicsit a hangját, mert zavaró már, hogy folyamatosan úgy az a zene megy, mert kicsit... nem is az kicsit, eléggé zavaró. Nem is kicsit. Mr. Bombastic, Telefantastic. 21-en követtek be ebben a élőadásban. Aztja, úristen, ilyen sokan. És a Granit játszottam. Bro. Durva. Kicsit várjatok, mert... Mr. Bombast, Telefantastic. 6 perc alatt kivitted a Granit vagy a FNAF-ot. Na, a telefonodon. Már egyiket se hinném. Csak mondom. Csak ugye mondom neked, hogy ez így eléggé olyannak tűnik, ami kicsit kamuszagú. De mondom, hogy a Granny az 6 perc alatt így nem kivihető, tehát a legizé. Hát szerintem nem. Aztán lehet, hogy nincs elég igazán, nem tudom. Hát de a Granny se lehet 6 perc alatt kivinni.
azért crazy-nek crazy-e. Azon a crazy-nek a crazy-je a crazy-je. És utána még egy crazy. Addig nézzétek Putyint, ahol sétál. Putyin. Köszönjük, Putyin.